Jó szerencsét, ez itt a Soproni Egyetemi Híradó, nézzük, mi történt legutóbb. Múzeumi kifutó, trendek a múzeumpedagógiában, országos konferencia. Új kezdetek és globális kapcsolatok, nemzetközi hallgatók köszöntése. 10 év 10 kihívás, kreativitás és szakmai tudás a középpontban a Soproni Egyetem faipari versenyén. A Soproni Egyetemen rendezték meg a 17. Országos Múzeumpedagógiai Konferenciát, ahol a múzeumi szakemberek az elmúlt évek eredményeit és a jövő kihívásait vitatták meg. A kétnapos rendezvényt az egyetem, valamint a Szabadtéri Néprajzi Múzeum, Múzeumi Oktatási és Módszertani Központ közösen szervezte. A múzeumi kifutó Trendek a múzeumpedagógiában című konferencia csaknem 100 szakember részvételével zajlott, és a múzeumpedagógia legújabb irányait mutatta be. Az eseményt megelőző sajtótájékoztatón Závogyán Magdolna kultúráért felelős államtitkár kiemelte: a múzeumoknak a változó társadalmi környezethez igazodva kell megszólítaniuk a fiatal generációkat. A konferencia különlegessége volt, hogy az ország szinte minden múzeumából érkeztek múzeumpedagógusok, akik közösen tekintették át az elmúlt 2 évtized eredményeit és fejlődési irányait. Picit összegezni is akarunk az idei évben, hiszen az elmúlt 2 évtized, majdnem 2 évtizedben nagyon sok eredményt hozott a magyar múzeumpedagógiában. Rengeteg megújító törekvés révbe ért, látjuk, hogy az ismeretátadás különböző szinterei kiszélesedtek, szerencsére egyre többen a Covid után is kezdenek visszatérni a múzeumokba. Tehát egyrészt van egy ilyen számvetés, hogy milyen jó gyakorlatok alakultak ki az elmúlt években, és szeretnénk egy picit a jövőbe tekinteni, hogy milyen új trendek vannak. A sajtótájékoztatón dr. Habil Varga László, a Soproni Egyetem Benedek Elek pedagógiai karának dékánja hangsúlyozta, megtiszteltetés, hogy a Szabadtéri Néprajzi Múzeummal közösen szervezhették meg az Országos Múzeumpedagógiai Konferenciát. Szerintem a Szentendrei Múzeum az ország egyik legjobb múzeuma. Nem csak kiállító terek tekintetében, hanem módszertan, pedagógus továbbképzések tekintetében rengeteg pedagógus továbbképzésük van. Hiszek a pedagógiai reformokban, hiszek a kultúraváltásban, a kultúraváltás idejét éljük, és hiszek erősen a régi paraszti kultúra 21. századi reprezentációjában. Akar a közeljövőben több múzeumpedagógiai mikrotanúsítványt adó képzést indít, a kurzusok egymásra épülő, szabadon választható formában ismertetik meg a hallgatókat a múzeumpedagógia alapjaival és módszertanával. A megnyitón a konferencia résztvevőit dr. Kovács Gábor, a Soproni Egyetem oktatási rektor helyettese is köszöntötte. Kiemelte, hogy a múzeum és az egyetem közös küldetése az értékek közvetítése, a tudás és a kultúra megőrzése. A kétnapos soproni esemény a múzeumi és pedagógiai szakemberek közös gondolkodását is erősítette, és arra is felhívta a figyelmet, hogy a jövő tanulási környezetei a múzeumok falai között is megszülethetnek. Különleges lehetőség nyílt a Soproni Egyetem építész hallgatói számára. A Pannónia ösztöndíj program támogatásával személyesen vehettek részt a 2025-ös Velencei Építészeti Biennálén, a világ egyik legjelentősebb építészeti eseményén. A hallgatók így testközelből tapasztalhatták meg, hogyan gondolkodik a nemzetközi építész szakma a jövő kihívásairól és a fenntarthatóságról. Beton közé szegezett színes autó és még sok más különleges installáció várja októbertől a látogatókat a Velencei Építészeti Biennálén. Az idei kurátor Carlo Ratti, a központi téma pedig intelligens, természetes, mesterséges, kollektív, ami az intelligencia különböző formáit vizsgálja. A tárlaton olyan világhírű építészek munkái is láthatók, mint Kengo Kuma, Norman Foster és Bjarke Ingels. Idén is több építész és építőművész hallgató látogathatott ki a kiállításra.
a szakmában, aki dolgozik építészként, annak szinte kötelezőnek gondolom, hogy meg kell jelenni ezen a 2 évente megrendezett világkiállításon, és pont az a jelentőség a hallgatóknak is. Azoknak a hallgatóknak, akik ezeken az eseményeken még nem voltak, nem látták, azoknak ez egy nélkülözhetetlen tudás, egy olyan bázis, amiből meríteni kell, egy olyan kút, amiből folyamatosan inni kell, hiszen a világtrendek, a különböző országok gondolkodásmódja ebből szűrhető le. A soproni hallgatók számára különösen inspiráló élményt jelentett a belga pavilon Building Biospheres címmel. A kiállítás a növények intelligenciáját és az építészet kapcsolatát vizsgálja, bemutatva, hogyan lehet a természet aktív résztvevője az épített környezetnek. Több pavilon is erőteljes üzenetet közvetít az ökológia és társadalmi felelősségről. Külön figyelmet kapott például Nagy-Britannia és Kenya közös projektje, amely az építészet és a geológia kapcsolatát újra gondolva a jóvátételről és a megújulásról szóló párbeszédet mutat be. Az első biennálét Velencében 1895-ben rendezték meg, azóta a világ egyik legjelentősebb kortárs művészeti eseménye, Magyarországnak pedig 1909 óta van saját pavilonja. 200 esztendeje annak, hogy gróf Széchenyi István egyévi jövedelmét a Magyar Tudomány Szolgálatába állította, megalapozva ezzel a későbbi Magyar Tudományos Akadémiát. A jeles évforduló alkalmából november 2-án a hagyományokhoz híven Nagycenken, Széchenyi sírjánál, majd Sopron-pusztán az akadémiai emlékerdőben rótták le kegyeletüket az emlékezők, ahol elültették a 200. hársfát is. A 17.-19. század ikonikus vízi szállítóeszköze, a Burcsella hamarosan új életre kell, egyelőre makett és digitális 3D modell formájában. A Soproni Egyetem és a Győri Ipartörténeti Alapítvány különleges együttműködése révén egy letűnt korszak gazdasági és kulturális öröksége kerül újra reflektorfénybe. A megállapodás célja, hogy feltárják, megőrizzék és bemutassák hazánk ipari örökségének kincseit. Ennek első kiemelt projektje, a Burcsella, a magyar víziszállítás egykor meghatározó hajótípusának újjászületése lesz. A történelmi hajótípus mára szinte teljesen eltűnt a köztudatból, sem részletes tervrajzok, sem műszaki leírások nem maradtak fenn róla. A dokumentáció nagyon szegényes erről a járműről, holott tényleg Győr gazdaságának az alapját jelentette, hiszen Győrbe gyűjtötték össze az egész országból a gabonát és vitték Bécs felé, vagy éppen lefelé a Dunán. Ezek a járművek tehát meghatározóak voltak az emberek életébe is, hiszen Győrben nagyon komoly közösség volt, akik burcsellások voltak, volt, aki a hajón volt, aki kinn a parton. Bizony ezeket a járműveket még állati erővel, de emberi erővel is vontatták, tehát a burcsellások egy része valóban vontatta a járműveket. És amikor ezzel szembenéztünk ezzel a ténnyel, akkor azt mondtuk, hogy ez egy olyan jelentős tárgy volt Győrben, amelyet jó lenne, hogyha megörökítenénk. Sajnos nem találtunk róla semmifajta műszaki adatot. Ekkor született meg az ötlet, a faipari és kreatív ipari szakértelem hazai központját, a Soproni Egyetem faipari mérnöki és kreatív ipari karát vonják be a kutatásba. A cél a hajómodell megalkotása mellett a Burcsella történetének tudományos feldolgozása és újraértelmezése is. A Burcsella feldolgozására vonatkozóan készült egy ütemezés, és a szerződés tartalmazza is ezt az ütemezést. Tulajdonképpen hallgatókat is bevonunk ebbe a munkába, mind a tervezésbe, mind pedig a makett megvalósításába, és ilyen értelemben összehangoljuk a munkát természetesen a hallgatók féléves tevékenységével, tehát a következő fél év végére, májusra terveink szerint egy szakdolgozatba is beépülnek a projektnek bizonyos részletei. A tervek szerint a projekt egy éven belül látványos eredményt hozhat. A felek szeretnék, ha a makett időszakos kiállításokon, bemutatókon is megjelenhetne. A Soproni Egyetem új nemzetközi hallgatóit köszöntötték az új kezdetek és globális kapcsolatok Freshman's Day 2025 rendezvényen. A világ 17 országából érkezett diákok megismerkedhettek egymással, mentoraikkal és az egyetem nemzetközi közösségével. A mai rendezvény célja elsősorban az újonnan érkező nemzetközi hallgatók köszöntése a Soproni Egyetemen. A Soproni Egyetemen egyébként már a jelentős számú nemzetközi hallgató tanul,
egy rendkívül változatos közösséget formálnak, hiszen több mint 40 országból érkeztek hozzánk. Ausztráliát leszámítva minden kontinensről van hallgatónk egyébként. Ez mutatja azt, hogy itt az egyetemen akár gombostűnyi méretűek is legyünk a térképen, de azért megtalálhatók vagyunk a világ bármely pontjáról ideérkező hallgatók számára. Ez tulajdonképpen tükrözi azt az áldozatos munkát is, amit az egyetem oktatói és kollégái fektetnek az angol nyelvű képzésekbe, hiszen minden szinten alap, mester és doktori képzéseket is kínálunk angolul. A kezdeti időszakban az elsődleges célunk, hogy a lehető legmelegebb, leginvitálóbb, leginkább támogató fogadtatásban részesítsük az ide érkező hallgatókat. Hatalmas utat tesznek meg. Ezek a fiatalok egy nagyon nehéz döntést hoznak meg. Ők maguk mögött hagyják az otthonukat, a családjukat, a megszokott környezetüket, a kultúrájukat, és ez a bátorság és elhivatottság rendkívül inspiráló számunkra. Minden egyes nemzetközi hallgató hozzájárul ahhoz, hogy a mi közösségünk is sokszínűbb és gazdagabb legyen. Megtapasztalhatják, hogy nincsenek egyedül, hiszen mind ugyanabban a cipőben járnak. A nemzetközi iroda csapata, a felsőbb éves hallgatók is itt vannak, a mentorhallgatók is itt vannak, úgyhogy számukra fogunk bemutatkozni, és egy kicsit megkönnyíteni ezeket az első heteket. A Soproni Egyetem Faipari Mérnöki és Kreatívipari Kara idén jubileumi 10. alkalommal hívta össze a tehetséges diákokat a bázisiskolai szakmai faipari versenyre, amely már hagyományosan a faipari utánpótlás nevelés kiemelt eseménye. A kétnapos rendezvényen 14 bázisiskola csapata mérte össze tudását. Megtelt a tanműhely az ország különböző iskoláiból érkező tanulókkal. A Soproni Egyetem immár 10. alkalommal fogadja a szakmai faipari verseny középiskolás résztvevőit. A Ligneum rendezvényházban tartott megnyitó ünnepségen ismertették az idei feladatot, egy hordozható lámpás elkészítését. A rendezvényen Fábián Attila rektor kiemelte, hogy a verseny célja nem csak az elméleti tudás felmérése, hanem a diákok gyakorlati készségeinek bemutatása is. Magos Endre dékán pedig azt hangsúlyozta, hogy az egyetem számára különösen fontos, hogy a versenynek az intézmény ad otthont. A faipari felsőoktatás ugye Sopronban unikálisan működik, ami azt jelenti, hogy a beiskolázásunk országos, és ezért mi úgy gondoljuk, hogy ezt a szakmát teljes lefedettséggel kell képviselni, ezért minden évben megrendezzük ezt a versenyt, amelynek tulajdonképpen kettős célja van, és reméljük, hogy eredménye is van. Egyrészt ugye a résztvevő csapattagoknak egy szakmai fejlődés, ami egyben lehetséges belépés a felsőoktatás felé, tehát tulajdonképpen ez egy hallgató toborzásnak is beillik ez a kis verseny. Másik része pedig az, hogy a felkészítő tanároknak mi mindig a verseny ideje alatt egy workshopot szervezünk, amelyben ők a legújabb faipari technológiákról, a legújabb fejlesztésekről értesülhetnek, és ugyan kettőt mondtam, de ha megszabadna azt is említeni, hogy van egy közösségformáló ereje is. Sopronból minden évben részt vesznek a Handler Nándor Technikum és a Róth Gyula Erdészeti Technikum diákjai, utóbbi iskola tanulói pedig idén a 3. helyet szerezték meg. Ez a verseny, az egyetemi bázisiskolai verseny számunkra mindannyiunknak az első volt. Nagyon élveztük, nagyon sok mindent tanultunk ez a 2 nap alatt, az elméletben is. Ugye így a legjobb tanulni, hogy kérdezgetve vagyunk, de egyébként nagyon élveztük, hogyha tudnánk, akkor jönnénk jövőre is. Az első helyet a budapesti Kozma Lajos Technikum tanulói érték el. Mindemellett a Leitz Hungária Szerszám Kft. Külön díját is átvehették.
A Soproni Egyetem és a Heineken Hungária együttműködéséből született söralátét koncertsorozat idei évadát Brenka zárta november 5-én a Ligneumban. Dárdai Blanka és Dór Matyi azt a hangulatot hozták el a színpadon, amit annyira szeretünk a söralátéten, közvetlen, őszinte és energiával teli pillanatokkal. Pont ezt beszéltük így most, és színpadon lejöttünk, hogy nagyon jó közönség volt. Ez alapjáraton nagyon nehéz ülve lévő embereknek énekelni, vagy átadni nagy zenéből, befogadóak voltak, és ez nagyon jól esett. Ez olyan, mint a gyakorlás. Tehát olyan színpadokon is, olyan térben, ahol nem vagy jártas, és jó kipróbálni magad úgymond. Ez is nekem egy új dolog volt, hogy milyen az, amikor meg kell szólítani a közönséget. Kíváncsi voltam rájuk, nyilván nem tudunk kommunikálni nagyon a színpadból, de így egy arcon látom, ismeri a zenémet, akkor ez tökéletesen feldobott a következő számra. Szóval azért ennek van egy ilyen jófajta hullámzása. Ajánlani az utolsó albumomat, tudom, hogy májusban jelentettem meg, ez a Nem vagy valóban nekem cikk dalom és albumom egyben, mini EP igazából, és nagyon örülök, hogyha meghallgattok. Köszönjük, hogy velünk tartottak, hamarosan újabb hírekkel jelentkezünk. Addig is kövessék YouTube csatornánkat, valamint honlapunkat az uni-sopron.hu oldalon. Jó szerencsét, üdv az erdésznek, pénzt a fásnak, és Isten éltesse a közgazdászt és a pedagógust!